Sziasztok! Örülünk, hogy eljöttetek. Christof Wiechert előadását fogjátok most hallani a gyermekmegfigyelésről. A hét második felében a Hágai Körnek lesz találkozója Budapesten, és azt gondoltuk, hogy nagyon jó lenne, hogyha egy kicsit hamarabb jönne, és néhány előadást tartana, és ennek az előadás sorozatnak ez lesz most az első előadása. Holnap Gödöllőn lesz, holnap után pedig Pesti Rekúton, és csütörtöktől pedig a Hágai Kör találkozóján. És Ákos fog fordítani, akinek különösen köszönöm. So, good afternoon, Jó napot, dear colleagues. We will talk a little bit with each other about the so-called child study. I first give a short historical introduction, very short, and then the procedure, and then the work. Mindenkinek köszönöm, hogy eljöttetek. Ma a gyermekmegfigyelésről lesz szó, lesz egy kis rövid történelmi bevezetés, aztán a folyamatról fogunk beszélni, és utána pedig dolgozni fogunk. You know, the Waldorf School started with 12 teachers, and 2 of them, of these 12, had any teaching experience. Talán tudjátok, hogy 12 tanárral indult az első Waldorf-iskola, és ezek közül 2-nek volt bármiféle tanári tapasztalata. Steiner gave them in a fortnight a kind of a crash course. Ezt megelőzően, az indulás megelőzően Steiner adott egyfajta gyors talpalót nekik. About the principles of a new education. Egy új fajta nevelésnek az alapelveiről szólt ez a kurzus. And after that fortnight, they had to wait a couple of days, and then the school started. És ezek után néhány napot kellett várniuk, majd pedig elkezdődött az iskola. And you know, Steiner was extremely busy, so when they started the school, he went away to Berlin. De tudjátok, Steiner elég elfoglalt alak volt, úgyhogy ahogy elindult az iskola, ő összecsomagolt és sietett Berlinbe. Okay. The children in that month, September 1999, they just came out of First World War. Ezek a gyerekek ebben az időszakban éppen csak ugye az első világháborúból léptek ki. 2/3 of them were undernourished. A gyerekeknek a 2/3 alultáplált volt. 1/3 of them seriously undernourished. És az 1/3 pedig súlyosan alultáplált volt. And from this 256 children that joined the first day of the school, around 30 had never seen a school before. 256-an kezdték el az iskolát, körülbelül 30-an még soha nem láttak korábban iskolát. So you can imagine how the school started. Szóval el tudjátok képzelni, hogy indult ez a suli. And it was only the extreme enthusiasm of these teachers that they survived at all. És tulajdonképpen ezeknek a tanároknak az elképesztő lelkesedése volt csak annak az záloga, hogy egyáltalán túlélt az iskola. In our understanding of professional work, we would never start under these circumstances a school. Szakmai alapokon soha el nem kezdenénk egy ilyen iskolát mi, ami így van megalapozva. So they started teaching, and yeah, they made experiences. Elkezdtek tanítani, és hát és lettek tapasztalataik. Yeah. And they made that famous experience that we all know. If children do not do what you want, the problem is at the children and not at you. És megtalálkoztak azzal az élménnyel, hogy hogyha nem azt csinálják a gyerekek, mint amit te akarsz, akkor a gyerekek a hibások, nem mi. So when after a couple of weeks
Steiner visited Stuttgart, where that first school started, they jumped on him with all their problems. The children should go to another school, or this child should go out of my class, and this child is in the wrong class. So it was one big horror. Azt hiszem, hogy szinte felesleges fordítani, mert annyira érzékletesen mondja el azt, hogy néhány hét után, amikor Steiner volt bátor visszatérni Stuttgartba, akkor mindenki ráugrott, és azt mondták, hogy rettenetes, ennek a gyereknek valami más iskolát kellene keresni. De nem, ez borzasztó, őt ki kéne rúgni, és itt tovább, gyakorlatilag egy horrorisztikus helyzetbe került vissza a szegény. So he calmed them down and said, people, it will come. Just try it again. Steiner megmondta nekik, hogy nyugi, csak kezdjétek el, csak nyugodtan dolgozzatok. And then he said to them, the most difficult children, I want to see them, and then we will see what to do. És azt mondta, hogy a legproblémásabb gyerekeket szívesen megnézem, és akkor meglátjuk, hogy mit lehet tenni. And the most terrible boys, of course, most boys, were shown to Steiner. And afterwards Steiner said, yeah, there's nothing wrong with them. Tehát a legszörnyűbb fiúkat, mert valamiért mégis hát fiúkról volt szó, azokat oda vezették elé, vagy hát szóval, hogy őket megnézte, és aztán azt mondta, hogy semmi baj ezekkel a gyerekekkel. So it was a high form of trial and error what they did. Ugye ennek a próbálkozásnak és elbukásnak a legmagasabb formáját gyakorolták ki ezek a tanárok. And Steiner corrected them in that way, in that way, and that way. And then he said to them, you should try to understand these children. Azt próbálta úgy korrigálni, próbáljátok meg azt csinálni, és akkor utána azt mondta, hogy próbáljátok meg megérteni ezeket a gyerekeket. Try to make psychological images of your children and tell each other about that. Próbáljátok meg lelki képeket formálni ezekről a gyerekekről, és ezt osszátok meg egymással, hogy mi az élmény. Use the faculty meetings to exchange your experiences with your children. És használjátok a tanári konferenciákat arra, hogy a tapasztalataitokat megosztjátok egymással a gyerekekkel kapcsolatosan. And when I come back, tell me what you have found out. És amikor visszajövök legközelebb, akkor mondjátok el, hogy mire jöttetek rá. And you can imagine that they were so busy in realizing that school that they never did that. Annyira el tudjátok képzelni, hogy annyira szorgalmasan dolgozgattak, hogy aztán nem csinálták ezt meg. So when Steiner came back and asked, now tell me what you found out, they found out nothing. És amikor visszajött Steiner, hogy na, mire jöttetek rá, hát akkor kiderült, hogy semmire. Yeah. And then it happened, you can easily understand that Steiner said, now if it's not possible, I will do it for you. És akkor azt mondta, hogy jó, hogyha ezt ti nem tudjátok megcsinálni, akkor megcsinálom nektek. And that's basically the moment of birth of this technique of the child study. És tulajdonképpen ez a pillanat, amikor megszületik a gyermekmegfigyelés technikája. The title is not so important. Others say child observation or whatever. Teljesen mindegy, hogy minek nevezzük a gyerekmegfigyelésnek, vagy gyerekvizsgálatnak. Nem az a lényeg, hogy minek nevezzük, hanem a folyamat. But the amazing thing is that it is a technique where we learn to help each other and that we learn to solve our educational problems ourselves. Tehát ez az a technika, amikor megtanulunk egymásnak segíteni, és megtanulunk pedagógiai problémákat önmagunk megoldani. And 25 years ago, when I started in the pedagogical section, we saw that this technique of this child study nearly was totally forgotten. 25 évvel ezelőtt, amikor a pedagógiai szekcióban elkezdtem dolgozni, akkor azt láttuk, hogy tulajdonképpen majdnem teljesen elfelejtődött, feledésbe múlt ez a fajta technikája a gyermekmegfigyelésnek. Only in the curative education they did it. Csak a gyógypedagógiai területen csinálták ezt.
So we started to research this technique 25 years ago. 25 évvel ezelőtt elkezdtük kutatni ezt a technikát. And on lots of places in the world we promoted that the faculties would do it, try it. És a világ sok részén mondtuk azt, hogy el kéne kezdeni ezt csinálni. Because indeed, if you have it in your hands, you can solve the problems, the normal educational problems we have. Mert akkor, hogyha ezt használod, akkor valóban meg tudsz oldani olyan pedagógiai problémákat, amik ott vannak jelen az iskolákban. And it will be not longer necessary to outsource these children. És hogy nem lesz akkor szükséges ezeket a gyerekeket valahova kiszervezni. The technique that Steiner used was not an invention by him. Az a technika, amit Steiner használt, nem a saját fejlesztése volt. He used just out of the medical sphere the technique that was developed by the Greek physicians in the beginning of around the year 100 more or less. Olyan technikát használt, amit a görög orvosok fejlesztettek ki nagyjából így Krisztus után 100 környékén. And that's very interesting, that has his value till today. És ez az érdekes, hogy ez mai napig értékes. In the medical world, it's used till today, and we can use it also. The first step is the anamnesis. Az orvostudományban az mai napig használják, és mi is szoktuk használni, az első lépés az anamnézis. That is the history. What has happened? Ez a történet. Mi történt? How it came. Hogyan keletkezett? The second step is the diagnosis. A második az a diagnózis. What we see. Mit látunk? And the third step is the therapy. A harmadik pedig a terápia. But since we are not physicians and we are not medical personnel, so we give it other names. But the procedure is the same. Mivel nem vagyunk orvosok, ezért mi más nevezéktant fogunk használni, de a folyamat az teljesen ugyanaz. Megegyezik ezzel. For anamnesis we say, what is the image? What is the story? Anamnézis helyett azt mondjuk, hogy mi a kép, mi a történet. For diagnosis we say, can we understand? A diagnózis helyett azt mondjuk, hogy meg tudjuk-e érteni? Értjük-e? And for therapy we say, very simple, how we help. Terápia helyett pedig azt mondjuk, hogy hogyan tudunk segíteni. These are the three steps. Ez a 3 lépés. And to say it from the beginning, Steiner handled these 3 steps in one session. És visszatérve az elejére, Steiner ezt a 3 lépést egy ülésben hajtotta végre. And I have followed that. És én ezt követem. There are lots of schools, if they do child study, they do that in week 1, that in week 2, and that in week 3. That is a form of child study luxury. Igen. Ha egyáltalán iskolákban egyáltalán van gyermekmegfigyelés, akkor gyakorlatilag ez a gyerekmegfigyelési dubajozás zajlik, hogy egy hét első lépés, egy hét múlva a második lépés, egy hét múlva a harmadik lépés, teljes luxus. The interesting thing of this luxury is that normally a faculty in the second week has forgotten what they spoke in the first week. So you have to repeat that. Hát igazából az érdekes, hogy a második hétre általában már tök elfelejti mindenki, hogy miről is volt szó az első héten, egyáltalán ott voltak, úgyhogy ismerjük, vagy nem tudom, kezdődhet előről. So what happened, Steiner looked at that child, he said this and this
is the case, and we should do this and that. Tehát mi történt? Ránézett a gyerekre, azt mondja, ja, hát ez az eset, ez, tehát ezt kéne csinálni. Yeah, and the child study with Steiner took between 15 and 20 minutes. És gyerekmegfigyelés Steinernél 15-20 percig is eltartott. Yeah, we know that because these conversations during the faculty meetings with Steiners, they were transcribed. You find that in the volumes, you can find that there are 70 child studies reported with Steiner. You find that in the volumes 3A, 300, A, B, and C. Super interesting to read that. Nagyon-nagyon érdekes elolvasni azt a 70 gyerekmegfigyelést, amit a Gesamtausgabe 300-as A, B, C kötetekben lehet olvasni. Ezek ugyanis azért maradtak fönn, mert ugye annak idején az összes tanári konferenciáról átirat készült gyorsírással. And now comes the interesting thing from a psychological point. Steiner said he always had to go, he rushed away. And I said, do it yourself, try it, and tell me how you did it. Tehát, hogy a pszichológiai rész ebben az izgalmas, ugye Steiner ez ilyen futkorékony volt, mindig elszaladt. És akkor így futtában mondta, hogy és akkor ezt csináljátok, majd jövök, és próbáltok ki, és megint elment. We found in the archives also transcripts of the faculty meetings without Steiner. Az archívumban megtaláltuk azokat a tanári konferenciákat, amiket akkor jegyeztek fel, amikor Steiner nem volt ott. So we have proof that they never tried it. Szóval onnan tudjuk, hogy soha életbe ki nem próbálták a kis huncutok. It was much more safe to wait till Steiner came. And they say, this child doesn't learn. He always talks but doesn't learn. Sokkal nagyobb biztonság volt az, amikor visszajött Steiner, és akkor mondták, hogy ez a gyerek nem tanul. This child always sits under the table. I do not know what to do. Tehát, hogy sokkal egyszerűbb volt, amikor visszajött, akkor mondani neki, hogy de hát ez a gyerek ott ül egész nap a pad alatt, and és nem then csinál semmit. Steiner processed it and he said, oh, do this, do this, do this. És akkor fogta Steiner, és akkor mondta, hogy csináltok ezt, csináltok amazt. And that what Steiner advised was very, that worked well. We know that these children never came back in the conversation. So it worked. És onnan tudjuk, hogy ez hatékony volt az ő eljárása, hogy nem kellett visszatérni a gyerekekre később, tehát nem bukkannak fel újból, mert úgy tűnik, hogy megoldódtak azok a problémák, amiket előtártak a tanárok. What was now typical for Steiner? Mi volt tipikus Steinernek? So these 3 steps are not typical. Ez a 3 lépés, ez nem tipikus. But what was typical for Steiner and never done before was that he advised, do this in your faculty meeting with all the teachers together. Tehát az, ami újdonság volt, mert ez a 3-as lépés, ugye ez ismerős más területekről is, de hogy ő azt mondta, hogy ezt csináljátok a tanári konferencián közösen. Ez volt az ő invenciója, ezt találta ki ő. And that, dear friends, is very interesting. Look, here are all the teachers sitting. Ez ugyanis, kedves barátaim, nagyon érdekes. Nézzétek, csak itt ülnek a tanárok körben. Here they sit. Ott ülnek. And this one has prepared to describe his child. És ez a bekarikázott, ő az, aki felkészült arra, hogy a gyereket elővezesse, hogy leírja. And he's doing that. És ezt megcsinálja. He is doing that and he describes the child in its physical appearance. So how the child looks like. Tehát, hogy megcsinálja méghozzá úgy, hogy először is a fizikai megjelenését, hogy néz ki ez a gyerek, erről ad számot. In his behavior. A viselkedése, ez a második pont, a viselkedése.
in his learning, a tanulása, and in the question. What was the problem with this child? és az utolsó az a kérdés, hogy mi a gond a gyerekkel. So this teacher is telling that, describing that, how the child looks like, how his voice is, how the child moves. Tehát elmondja, hogy néz ki, milyen a hangja, hogyan mozog. Yeah. So this physical appearance you can split in two. Ezt ketté választjuk. You can say the body, the body, but you can see also in the movement. Huh? Tehát látjuk, ezt ketté választjuk a fizikai megjelenést, a testi jelenség és a test mozgásáról. Tehát ez két külön kategória. Yeah. I gave you an example, a very stupid example. Nagyon hülye példát fogok nektek mondani. My room, my own room at home, where I work, that has a closed balcony. There are windows. So I look on the first floor, I look on the street. Tehát ahol én lakom, ott a szobámban van egy zárt erkély, hogyha odaállok, akkor kinézek direktben az utcára. And there I do every morning between 10 minutes past 7 and 25 minutes past 7, I do there my morning gymnastics. És ott csinálom 7 óra 10-től 7 óra 25-ig a reggeli tornámat. I will not tell you about my morning gymnastics, they are not so interesting, but Nem annyira while érdekes. I'm doing, I look outside the windows, and there, I'm living in Holland, in the early morning, people pass by biking. Tehát Hollandiában élek, ezért nem csoda, hogy amikor én reggeli tornámat csinálom, amit nem fogok most se bemutatni, sem mesélni róla, mert nem annyira érdekes, azt látom, hogy ott kerékpároznak az emberek az utcán. I asked my wife, come and look with me. And she said, I don't want to look at you when you do your morning gymnastics. I said, it's not about that. It's what you see on the street. Szóltam a feleségnek, hogy gyere, nézd csak! És azt mondta, hogy nem vagyok kíváncsi a reggeli tornádra. Erre mondtam, hogy nem is erre hívtalak, hanem hogy gyere, nézd már meg, amit én látok itt az utcán. And there, dear friends, I learned that the movement gestures are so expressive of every human being. Itt a reggeli torna közben ugye rájöttem, hogy minden egyes embernek a mozdulata az annyira az övé, annyira tipikus rá. Ez egy nagyon nagy élmény volt itt a... So some are biking early in the morning as royal entities. Vannak ugye ezek a királyi fenségbiciklizők, akik, hát ezt nem fogom fordítani a gesztusait. Wonderful to see. Gyönyörű. Others are biking where I am in this place. Ugye a másik 7 óra 12 perckor, ugye ez ahol is vagyok, hol lehetek. Others are biking where I have to be. A másik, ugye van olyan, aki úgy kerékpározik, hogy jaj, hol is kéne most lennem? Others are biking, I have forgotten to have my breakfast. So it is so expressive what you see on the movement of human beings. Tehát, hogy a negyedik ugye ez a nem reggeliztem típusú kerékpározó. Tehát annyira lehet látni, hogy mennyire kifejező minden egyes mozdulata az embernek, akár még biciklizés közben is. So the child study courses I give here and there, we always start, that's so funny. We sit in a circle and I ask one of us, of course not myself, one of the others, just walk around. Just walk around. And we observe what you see if someone is just walking around. If you train that a little bit, then a world is opening. Tehát ott, ahol szoktam ilyen gyermekmegfigyelési kurzusokat tartani, én rendszeresen azt csinálok, hogy körbeülünk, és megkérek valakit, soha nem magamat, hogy álljon már föl, és sétáljon körbe. És hogyha az ember ehhez hozzászokik, hogy igen, van egy olyan, hogy feláll és sétál, akkor egy idő után megtapasztalja azt, hogy új világok nyílnak meg az érzékelésben, csak pusztán attól, hogy nézzük, hogy a másik milyen módon mozog.
Now, we started a little bit late today, so we will not do that exercise, but that is really fun to do. I can advise you to do it when you are in your faculty. Mivel ma egy kicsit később kezdtük, ezért most nem fogjuk ezt megcsinálni, tehát nem sétáltatlak meg titeket, de kérlek titeket, hogy próbáljátok ki a saját tanári kollégiumotokban is. Yeah. Eurythmy teachers are experts in looking at these gestures of children and find interpretation. Az euritmia tanárok különösen nagy professzorai ennek a fajta dolognak, hogy egy mozdulatban a gesztusokat észrevegyék, és ezt nagyon jól le tudják írni. Úgyhogy, hát... But also gym teachers. I always had so much fun. I look at the class 7 and ask the gym teacher, let they do a long jump. And the way children jump up, how they are in the air and how they land, it is so expressive and for every child different. Hogy én azzal szoktam szórakozni még, hogy a tornatanárt kérem meg, hogy csináljunk már távolugrást, mert minden egyes gyereknek ahogyan nekifut, ahogyan elrugaszkodik, ahogy repül, ahogy földet ér, az teljesen tipikus, és minden gyereknél más és más lehet közben látni, meg érzékelni. So that's this element. Ez a mozgás elem. And here the first element is very simple, how the child is built, how the child is upright or is not upright. Az első az a test felépítése, hogyan húzza ki magát, a testtartás maga, a statika. What is the expression of the physical body without movement? Tehát a mozgás nélküli kifejeződése a gyereknek, pusztán abban, hogy milyen a test felépítése. Now, and then we look at the behavior. Aztán ezek után a viselkedéssel fogunk. We look how the child learn or does not learn. A következő az, hogy hogyan tanul a gyerek, vagy hogyan nem tanul a gyerek. And then we end, what is my question? És a vége What az, is the hogy challenge? mi a kihívás, mi a kérdésem, ez a következő, az utolsó pont. And the class teacher of that child has prepared that, so he talks that, let's say for 20 minutes, and then I tell you, miracle happens. És ezt csinálják, és tulajdonképpen 20 percig végig mennek ezen, és akkor csoda történik, higgyetek nekem. Because this class teacher has prepared that, hopefully, and brings that in, so she is not so active, or he, because she did it already. She just tell us. Tehát az, aki felkészülten jön, és bemutatja a gyereket, az nem lesz már annyira aktív, mert ő már a felkészülés során nagyon, nagyon sokat dolgozott ezen a dolgon. But the real action in that moment happens in those who listen. Az igazi történet az azokban történik, akik figyelnek. Yeah? And the real action is in the listeners, in the teachers who listen to this story. And then in the circle arises more or less the image of that child. Not in the circle, but in us. And we all carry, for the moment she is talking, we all carry the image of that child in us. Tehát a gyermeknek a kép az megszületik a közösségben, tehát minden egyes figyelő emberben egy belső kép születik erről a gyerekről, és ez ebben a valódi történés. Yeah. In English language we have the word, it's a kind of a mental image. Az angol nyelvben az a szó van rá, hogy ez egy lelki kép, mentális kép. But in the words of Antropozófiai, it's an imagination. Az antropozófia imaginációnak hívja ezt a belső képet. You cannot draw it, but it is there. Ez egy olyan kép, amit nem lehet lerajzolni, de jelen van, ott van. It is supernatural. Ez természet fölötti. And you keep it while this teacher is talking, and
when she does it well, it is enriching this image. Hogyha jól csinálja az, aki előad, és te tudod tartani, akkor gyakorlatilag folyamatosan gazdagodik a te belső tartásod által, ez a belső kép folyamatosan gazdagodik a gyermekről. So that is an image you are not able to draw, Ez but you can observe it inwardly. Ez egy olyan kép, amit nem tudsz lerajzolni, de belülről meg tudod figyelni ezt a képet, ami keletkezik, amit létrehozol. Yeah. And now the interesting thing is, és a következő, az még érdekes. When the child study starts, does that image in us survive or not? És ez a következő, hogy miközben tart ez a gyerekmegfigyelés, hogy ez a kép, ez túléli-e ezt a folyamatot, vagy nem. If it vanishes, we have missed the child. We miss the child. So we miss the urgency of the conversation. Tehát, hogyha eltűnik, akkor eltűnik a gyerek, akkor ennek a megfigyelésnek nincs értelme. But when it stays, it guides you to the third point, the right help. De hogyha megmarad, akkor ez elvezet titeket a harmadik pontra, ugye az előző listában a harmadik pontra, amit tegyünk így. And that is so typical for anthroposophy. On the one hand, it's very technical, and on the other hand, it makes a first step in the realm of the invisible. Tehát ez nagyon tipikus az antropozófiában, hogy egyrészt nagyon technikai, másrészt pedig megteszi az első lépéseket a természet fölötti felé. Yeah. We know some hospitals where this technique now is used for ill people, and if they are grown up, they are part of that, and they talk then with the nurses, with the doctors, with the specialists, how to help this patient. Tehát tudjuk, hogy vannak olyan klinikák, ahol használják ezt, és hogyha felnőttet dolgoznak, tehát a felnőttet gyógyítanak, akkor őt is bevonják, és beszélnek arról, hogy hogyan kell erről beszélni a ápolónőkkel, az orvosokkal. So that's the first step. Ez volt tehát az első lépés. Probably 20 minutes. Körülbelül 20 perc ez, ami lezajlott. De we have made a step that was not possible to make in the time of Steiner, because Steiner, of course, was the leader and the boss of this whole movement. But we have found out we need a person, he is now here, we need a person who guides you through this process. Most egy olyan lépés következik, ami Steiner idejében nem volt, tekintve, hogy Steiner vezette ezeket, illetve vitte végig ezeket a gyerekmegfigyeléseket, tehát akkor erre nem volt szükség, de most már van egy olyan ebben a csoportban, aki végigvisz minket a folyamaton, tehát végigvezet minket a folyamaton. And I have trained on several countries people to be able to guide us through this process. It's not fair to ask that the teacher who present the child. That's a double function. It's not good. Több országban is végeztem vagy vittem olyan tréningeket, ahol olyan embereket képeztünk, aki egy ilyen folyamatvezető. És nagyon fontos, hogy az nem fair, hogyha azt az embert kérjük meg a folyamat vezetésére is, aki a gyereket prezentálta, mert ez a kettős feladat, ez túl sok. So this person says after 20 minutes, okay, I guess we know enough. Are there questions? És akkor ez a folyamatvezető azt mondja, hogy akkor úgy gondolom, hogy most elértünk valahova, vannak-e kérdések? And then there is a short round where other teachers can contribute something who have experience with the child. És utána van egy rövid idő, amíg a többi tanár hozzá tud valamit ehhez a dologhoz tenni, hogyha nagyon hiányzik valami. And then he will say, let's enter the next phase of our child study. És akkor utána a vezető azt mondja, hogy lépjünk át a második lépésre. Can we understand what we have heard? Megértettük,
amit hallottunk? Van bennünk értés? And then it's so wonderful, the faculty comes completely silent. És akkor, amikor elhangzik a kérdés, hogy és akkor megvan a megértés, akkor a teljes tanári kollégium mélyen hallgat. Yeah. But he can help. De ő segít. He will ask, for example, what was for you what you have heard most compelling? Azt mondja, hogy na, akkor teszek fel kérdéseket. Mi az, ami a most hallottak közül leginkább erős volt, hogy feltűnt? Segítsetek, compelling az a... What made the strongest impression on you, what you have heard? Jó. Igen, de mi volt a legnagyobb benyomásod, legerősebb benyomásod? And I tell you, that is so fascinating. Within 4 minutes, we are on the same level. They say, no, what she told here about how the child walks, how she speaks, how she sings. Sings is part of this movement. There you see the problem of this child. It's much too high. It is not really grounded. The way she walks is precisely the way she talks. And everyone thinks, oh yeah, it's that. Tehát, hogyha ezt megcsináljuk, meglepő, hogy milyen gyorsan a nagyon hasonló tudást kezdünk el érezni, hogy igen, ahogy leírta a fizikai testét, ahogyan az énekléséről beszélt, a mozgása kapcsán ez érdekes lehet, hogy igen, ott lehet érzékelni leginkább ezt a problémát. Yeah. Or in another case, what is most striking is that this child is so interested in everything we do, but it doesn't learn. There is the problem. And then the others say, oh, yeah, indeed, that's the essential thing. Igen, hogy ilyenkor megszületik az, hogy milyen érdekes, hogy mennyi minden érdekli, gyakorlatilag a gyereket minden érdekli, ami történik körülötte, és semmit nem csinál. És akkor többiek mondják, igen, ez egy fontos. And then we enter the understanding of this so-called second step. Ekkor belépünk a második lépésnek a megértésébe. But you know that is a little philosophical problem. You understand only what you already know. De van itt egy aprócska filozófiai probléma, hogy csak azt érted meg, amit már tudsz. Yeah. I mean, we came today from Gödler and we passed a wonderful lane, and on the right side of that lane, it was near that park, were wonderful birches. How you know that is a birch? Jöttünk Gödöllőről, és elmentünk egy valami mellett, egy parkban, és láttam ott számtalan juharfát. Amennyiben... Nem. Szerintem az fűz lesz az. Vagy igen. Birke. Igen, mondtam én. Már előre tudtam, hogy fűzfák lesznek, tehát hogy... Somehow, during your life, you passed the moment that you had that observation, and someone told you, yeah, these trees with this white bark, these are birches. Nyírfa. So, then... Mondom én. Tehát, hogy csak akkor tudod. Igen, yes, now I slowly understood the species, so Okay. Tehát, hogy... The white ones, eh? Yes, certainly. Yeah, okay. Yes, I knew that. Yeah, not the black ones, the white igen, ones. tehát nem azok, amikre ti gondoltok, hanem az, ami a nyírfa. Tehát, hogy azzal, bocs, elnézést, egy kis kitérő, hogy csak akkor tudsz annak örülni, hogy nyír, ha te tudod, hogy ez nyír. Jó? Tehát, hogy értitek? Tehát, hogy akkor ismered föl, hogy ez nyírfa, hogyha van neked egy nyír fogalmad. So if you want to understand the human being, you should know something of the human being. Tehát, hogyha érteni akarod az embert, akkor tudnod kell az emberről. You should, for example, know that we can
look at the human being from a twofold perspective. Egy két osztatú, vagy két rétegű perspektívával nézhetünk rá egy emberre. Yeah, yeah. The twofold perspective. Yeah, we have the higher capacities of the human being. We have the basic capacities of the human being. Tehát két osztatban vannak a magasabb képességei és a mélyebb képességei. And already in the middle of the first lecture of Study of Man, precisely in the middle of the lecture, Steiner said, the task of education is to balance the above and the below. És ugye To már get that balanced, Steiner said, we will say today integrated. Azt mondja, hogy kiegyensúlyozni kell, már az általános embertan első előadásának a pont a közepén arról beszél, hogy az alsó embert és a felső embert egyensúlyba kell hozni egymással, össze kell őket kapcsolni. Yeah. This is so fundamental, people, that the study of man started with a twofold perspective, the above and the below. Nagyon fontos, az általános embertan egy kettős tagolású emberrel indít, egy felső és egy alsó, amit egymással találkoztatni kell. And are we able, through our education, to harmonize, these are the words of Steiner, to harmonize the above stream with the below stream. We in modern psychology, we say, do we manage the integration of these two? A modern pszichológia már integrációnak nevezi, ez azt, amit Steiner harmonizációnak, az alsó ember és a felső ember harmonizációnak. Mi a tanítás közepette az a dolgunk, hogy ezt a harmonizációt végbe vigyük. So, she described the child. Szóval leírta a gyereket. Does it tell me something out of the twofold being? Mond ez nekem valamit erről a kettős tagolású emberről? Could be. Lehet. I'm not sure. Nem vagyok biztos. But then we are also familiar with the threefold perspective. Ismerős a hármas tagolású ember is. That means if the twofold perspective works out, a third principle arises. Ugyanis ez azt jelenti, hogy akkor, mikor a két rész egymással találkozik, akkor megjelenik egy harmadik. That is the principle, anthroposophical spoken, of the soul. Ez antropozófiai szóval a léleknek az elve. You know, in modern psychology, soul does not exist anymore. So therefore I say in anthroposophical speech we speak about the soul as the result of that integration. Then we have the threefold option. Tehát akkor, mikor megjelenik a két, az alsó és a felsőnek az integrációja, akkor ott megjelenik a lélek, ami a modern pszichológiában nem létező dolog. Tehát ez egy antropozófiai megnevezése ennek a területnek, hogy lélek. Is so fascinating. I told you about that boy who is interested in everything, but does not learn. Ez nagyon izgalmas. Ugye meséltem arról a gyerekről, akit minden érdekel, és semmit nem tanul meg, nem dolgozik. That is the problem of the threefold order. There is too much of this and too less of this. Too much enthusiasm, too less coolness. A probléma az, hogy túl sok van az alsóból, a lelkesedésből, és túl kevés a nyugalomból, a hűvös felülről jövőben. Today we have the opposite. Lots of modern constitutions in children have an overflow of this and the underflow of this. Manapság They are extremely awake, they know everything, but cannot handle it. Manapság az ellenkezőjére rengeteg példát látunk, hogy mindent tudnak, tehát hogy a felső terület az, ami túlsúlyban van, és nem tudják kezelni, a lelkesedés sem elég, és nem tudják kezelni mindezt az információt, amire ők érzékenyek.
But there's more. There is the fourfold order. De szerencsére a 4-es osztatú The ember fourfold perspective. perspektívája is megjelenik. You know, that's the perspective of the physical body, the ether body, the astral body, and the eye. These four. Talán ismeritek ezt a 4-et. Fizikai test, étertest, asztráltest és az én. And I tell you, if you use these three objectives or lenses to look at the child, you nearly always find the problem. És hogyha ezt a 3 fajta perspektívát, de ez nagyon jó, mert azt mondja, hogy objektív, tehát mintha így cserélgetnéd a fényképezőgépen a lencsét, hogyha így ezek közül mind a 3-at így rápróbálod a gépre, akkor valamelyiknél biztosan meg fog jelenni a probléma. For example, just that you know it, if we have a close look on this part, what we call the ether body. Hogyha egy kicsit közelebbről megnézzük az étertestet, or Steiner gives different names for, Steiner specialized always in giving different names to the same. Igen. Vagy pedig, hát ami ugye a nagy erőssége volt a mesternek, hogy ugyanannak a dolognak 1000 nevet adott, tehát hogy például, hogyha megnézzük az étertestet. To keep the intellectual activity alive. So azért, he hogy calls az it ether body, intellektuális, but he calls it also life force. Life force. Tehát az étertestet más néven életerőnek is hívja. Yeah. But he called it also the medical doctor. So, in other words, the health reserves are here. De hívta orvosdoktornak is, mert azt mondja, hogy az egészségnek a tartaléka az itt található. Or he calls it the habit body. Vagy pedig ugye a szokás. I even found a place where he said it's basically the human intellect. És aztán ugye, hogy még rosszabb legyen, találtam egy olyan helyet is, ahol azt mondja, hogy ez tulajdonképpen az emberi intellektus. When I said it in Stuttgart, that the ether body is also basically the intellect. Oh no! Oh, the intellect, no, that's not good. Then I showed them that place. It was so funny. Hát ezt nehéz fordítani. Tehát képzeljétek el, amikor Stuttgartban vettem a bátorságot, és az étertestre azt mondtam, hogy és ez tulajdonképpen ez az emberi intellektus. És erre a stuttgartiak mondták, hogy nem, ez az étertest. És akkor én, a komikus, elővettem, és a szó szerinti idézetet, és megmutattam nekik, hogy kinek van igaza. That was a so-called fun moment for me. Yeah? Igen, hát ez egy ilyen kis tréfa pillanat volt az életben. Listen, Steiner, in the 20s of the last century, he said, learning is basically, this is so fascinating, learning is basically a habit. It took 100 years till we had the scientific proof for it. Learning is based on a habit body. Ugye 100 évvel ezelőtt azt mondja Steiner, hogy tulajdonképpen a tanulás az szokás kérdése, az egy szokás. És hogy 100 évnek kellett eltelni, hogy most már a tudomány is erre az álláspontra jusson, hogy ez egy szokás. So just imagine, in kindergarten the children learn to bind their shoes. Csak képzeljétek el, hogy az óviban megtanulják a cipőfűzőnek a bekötését a gyerekek. Under normal circumstances, you never ever have to learn it again. Normális körülmények között nincs rá szükséged, hogy ezt újból megtanuld, hogy kell bekötni a cipődet. If we do a good job as teacher and the children learn the tables of multiplication, they learn it.
if we do it well, and they never have to learn it again. És normális körülmények között. Ha tisztességesen megtanítanátok a szorzótáblát a gyerekeknek, azt neveznénk megtanulásnak, hogy soha az életbe többet nem kellene nekik ezt újból ismételni, meg tanulnia, mert tudnák. You see it in the handwriting. Láthatod a kézírásnál is, You see it in our speech. a beszédben. So we are highly habit-based. Látható a kézírásban, látható a beszédünkben, az artikulációkban, hogy nagyon erőteljesen szokás alapú lények vagyunk. And if you are willing to understand that from a philosophical point of view, because we are so heavily based on our habits, we can achieve freedom. És hogyha egy filozófiai szempontból akarod megérteni, akkor azt mondod, hogy azért, mert ilyen erőteljesen szokás alapú lények vagyunk, ezért tudunk szabaddá válni. Imagine you should learn every day anew how to bind your shoes or how to brush your teeth, then you will never achieve freedom. Hogyha minden egyes nap újra kéne tanulnunk a cipőfűzést, a fogmosást, soha nem tudnánk szabadságot elérni. So this little part of the fourfold human being is for the learning extremely important. A négytagú embernek ez a része, az éterdes, elképesztően fontos a tanulás szempontjából. So today we see children who have no relation, often through the home education, have no relation to what we call healthy habits. Nagyon sok olyan gyereknél látjuk, még az otthoni tanulásban is, hogy nincsen egészséges kapcsolatuk a szokásokhoz. That is a harm to their intellectual development. Ez az ő intellektuális fejlődésüket bántja, tönkreteszi. We see also the opposite. Látjuk az ellenkezőjét is. You see that in the autistic spectrum, that children are so fixated in their habits that they can only function within that habit, and everything that's just a step outside gives panic. Az autizmus spektrumban láthatjuk, hogy annyira erősen fixálva vannak a szokásaikhoz, és hogy bármi, ami a szokásrendszeren kívül történik velük, az pánikot vált ki bennük. So that is so fascinating to look at that. Huh? Ez nagyon izgalmas erre rátekinteni. Yeah. And then there is this big intellectual miracle that around 6-7 years the growing capacities. És aztán van ez a nagyon izgalmas csoda, hogy 6-7 éves környékén a növekedési lehetőségek, that the growing capacity that's also part of the ether body transforms itself into learning. So a etheric force transforms into an astral force of learning. Tehát láthatjuk, hogy a 6.-7. év fordulója környékén ez az egyébként éterikus erő, ami a növekedési erő, az tanulási képességekké transformálódik. Tehát az éteri erők asztrális lehetőségekké transformálódnak, erőkké. Yeah. Now, that is extremely important that we have the knowledge about these qualities. The same, a little bit easier, is with the astral body. The astral body is the capacity to internalize our experiences. Az asztráltest a tapasztalatoknak az tehát belsővé tételét teszi lehetővé, az internalizációját. Yeah, and that's so interesting. There are children who experience everything but do not internalize it. It doesn't make any effect on them. De hát nagyon sok olyan gyerek van, akik mindenféléket tapasztalnak, de ezt nem teszik belsővé, és ezáltal nem dolgoznak vele, nincs velük kapcsolatuk később. But the opposite is also there. Az ellenkező is itt van. A little impression has a much too big effect. Ugye a másik oldalt is nagyon jól ismerjük, mikor egy kis külső behatásnak óriási belső hatása van. Yeah.
And that all we see in children. És ezeket látjuk mindig gyerekek, különböző gyerekeknél. A boy of 12 goes for the first time on a class trip of 3 days. A 12 éves fiú, aki először megy egy 3 napos kirándulásra. The school bus stays in front of the school, the parents are there, the sun is shining, everyone is happy. Végre ott az iskolabusz, szülők már boldogok, mert a gyerek megy el, minden gyönyörűen süt a nap. But this boy, 12-year-old, is wonderful. He enjoys to go on that class trip, but he has a sister and she's 9. Van ez a 12 éves fiú, aki nagyon szerette, örül neki, hogy mehet osztálykirándulásra, de van egy 9 éves húga. And just the idea, and this wonderful weather, and this bus, and all these happy people make her crying terribly. She will miss her older brother for 3 days. És akkor ebben a csodálatos hangulatban elkezd zokogni ez a 9 éves húg, hogy mennyire fog neki hiányozni a testvére. Then you see the internalizing is too strong. Ilyenkor látható, hogy ez az internalizáció, ez túl erős. Túl mélyre megy neki. If you transform the same situation in the constitution of a 14-year-old boy, then we understand his bad behavior out of this situation. Hogyha ezt transformáljuk a 14 éves gyereknek a lelki alkatára, akkor láthatjuk, hogy az ő problémája az ebből a helyzetből adódik, vagy következik. And that is the interesting thing. If children do not behave the way we want, we will never, ever blame them or punish them. But we try to understand it through these options, through these lenses. And if we have understood it, we feel ourselves freed. Az a kulcs itt, hogyha a gyerek rossz viselkedése miatt őt hibáztatjuk, vagy problémát csinálunk belőle, ahelyett, hogy megértenik. Mert hogyha megtörténik a megértés ennek a problémának, akkor a tanár szabaddá válik ebben a gesztusban, a megértés gesztusában. Yeah. You see children, you tell a story in class 5, and some children listen so deep that the next day they have no clue what was told the day before. Hogy 5. osztályban van az, hogy mesélsz egy történetet az 5-eseknek, és olyan erősen figyel több gyerek, hogy másnap fogalma nincs, hogy mi hangzott. Then the inward stream is too strong. Mert a befelé jövő áramlás az túl erős. You have another child that listens to the same story, and the next day he's able to repeat it nearly in the same words. Then it's tick. He gives it directly back. Van olyan gyerek, aki ugyanabban az osztályban ül, ugyanazt a történetet hallja, és gyakorlatilag másnap szóról-szóra el tudná mondani. So you see that learning capacity is something so interesting to look at from these perspectives. Tehát a tanulási képesség az rendkívül izgalmas, hogyha ezekből a perspektívákról tekintünk rájuk. And then you learn and understand that stupid children does not exist. És aztán megtanulod azt, hogy nincs hülye gyerek. But you understand that something in this network is just different from others. Hanem egyszerűen megérted, hogy ezeknek a hálózata egyszerűen eltér a többiekétől, neki egy különleges hálózata van. Now, I spoke to you about my morning exercises and looking out of the window, and I see all these people on their bikes and walking around. The impression you get from that is the impression of the I, or the self. Meséltem nektek ugye a reggeli torna közben bicikli nézegetésről, hogy az, ahogyan ott kifejeződik az a személyiség ott a nyerekben, az nem más, mint az én, az önmagam. So,
from a certain time on, I had a habit to go at every interval, not to the teacher's room, and talk about the different difficult children, but I went out and looked at the children, how they moved, how they run, how they catch a ball, how they play. These are all images out of the eye. Tehát, hogy ahelyett, hogy rászoktam arra, hogy ahelyett, hogy a kollégámmal beszéltem volna a gyerekekről, kimentem és figyeltem őket, hogy hogyan mozognak, hogy dobják el a labdát, hogy kapják el a labdát, hogy szaladgálnak, mert ezek mind-mind olyan képek, amik az énjükről adnak nekem információt. Now, I mean, I have to complete the story. If you have this, you have the most important part. Tehát, hogy ki kell egészítenem a történetet, hogyha ez a 3-as megvan, a 2-es, 3-as, 4-es tagozódású ember, akkor megvan a lényeg. But there are some specialities. I just name them that you know that I know them. Vannak azért különlegességek, és ezeket csak azért mondom el, hogy tudjátok, hogy ezeket is tudom. Yeah, we can look at children that are imaginative, rich or poor, who have a rich fantasy and have a poor fantasy. Igen, ugye, most jön az a rész, amit tudunk. Tehát a fantázia, szegény fantázia, gazdag gyerek. Ez az első. And we have children that are large or small-headed. Nagyfejű gyerek, kisfejű gyerek. Ez is ez a szempontrendszer, az újabb. That is nothing about the small and the large head, but it is something about how a child thinks. You have children who have, in class 3, 4, 5, you see it not in class 1 and 2, also a little bit. You see, children are more analytic thinkers. These are the small-headed ones. The boys with glasses. Nem a fejméretről beszélünk, tehát nem kalapméretről beszélünk, amikor itt kisfejű, nagyfejűről beszélünk, hanem arról, hogy hogyan viselkedik, hogyan gondolkodik. A 4., 5., 6. osztályban azok, akik nagyon analitikusan gondolkodnak, ugye ezek ezeket nevezi kisfejűeknek a szemüveges fiúskák. Yeah. They are the analytic thinkers. Ők az analitikusok. And you have also today the children who have no tendency for analytic thinking, but they think in images. És aztán ismerjük, manapság nagyon sok olyan gyereket látunk, akinek semmi gőze nincs ehhez az analitikus gondolkodáshoz, állandóan képekben gondolkodnak. You can also say comprehensive thinkers. Komprehenzív gondolkodók, mondjátok ezt magyarul. Yeah. There was a time that we thought that the large-headed children were stupid and that the small-headed children were the gifted ones. That's nonsense. Azért volt időszak, amikor arról beszéltünk, hogy a nagyfejűek azok a hülyék, a kisfejűek meg az okosok, hogy ez teljesen értelmetlen, ez egy nonsens, semmi köze a valósághoz. Fantasy rich and fantasy poor children. Children with a rich imagination, children with a poor imagination. It's not image. It was image. Yeah, image. This means image. Yeah. And this is fantasy. Yeah. Az első az a képekben, szegény képekben gazdag, az pedig a fantáziadús fantázia gazdag. Fantázia szegény, fantázia gazdag, ez a második sor. Yeah. What is the difference between the image and fantasy rich and image rich? I tell you. Yeah. The fantasy rich children, that's very interesting, that is near the curative stuff. These are children, they have always images even if they don't want to have them. Én nem értettem pontosan a különbséget, és ezért miattam elmagyarázza, hogy a fantázia dúsak, azok a szélsőséges esetben azok a gyerekek, már majdnem gyógypedagógiai eset, akiknek akkor is tele van képekkel vagy fantáziával a fejük, amikor nem is akarják. I am fantasy rich, I tell you. Ő fantázia gazdag. When I do vacuum cleaning,
what I do every week in our house with the vacuum, and I clean and then I always think I'm a big ship and I'm cleaning the garbage out of the North Sea. That I always think, and then it happens that I think, I do not want to think it. I just do the vacuum cleaning. I don't want to think that I am that big ship. And it's very difficult not to think that. Yeah. Then you are, so to say, harassed by fantasy. Yeah, it's difficult, yeah, but... Szerintem mindenki értette, tehát tulajdonképpen arról van szó, hogy akit itt láttok, ő ahelyett, hogy csak kiporszívózna, ő azt képzeli, hogy ő az északi tenger tisztító hajója, ami most éppen az északi tenger műanyag palack szennyeződéseit távolítja el abból a tengerből, és amikor erre rájön, hogy ő már megint azt hiszi magáról, hogy ő egy tisztító hajó, akkor egy kicsit így lázong, hogy nem, én csak ki akarok most porszívózni, de a következő pillanatban már megint egy hajó, aki tisztítja a tengert. Ő szegény így él. You are a fantastic translator. Ezt most nem fordítanám le. Azt mondta, hogy csodálatosan fordítok. You hear the same story twice. For the same money. Hát az, igen, alázzon meg titeket is. Tehát, hogy tök fölösleges, mert mindenki érti, de én meg majomkodom, megpróbálom eljátszani, hogy én vagyok Christof Wiechert, és mostantól kezdve. Probably you have had children, mostly boys, in class, who are perfect drawers of machine guns, tanks and fighter planes. Igen, tehát valószínűleg mindenkinek az osztályában voltak már olyan, főleg fiúk, akik tökéletes géppuska, tank és vadászbombázó, repülő, rajzoló tehetségek. You really admire that. Tehát igazából nagyra kell értékelni ezt, fantasztikusan. But then you say, we have now a block not about tanks and machine guns, but about geography, and I want you to draw this landscape. És akkor finoman felhívod a figyelmét, hogy ez egyszer földrajzot szeretnél tanítani, tehát ami az epohafüzetben van, az szeretnéd, hogyha inkább hasonlítana egy tájra, mint sem a géppuska sorozatra. And that's a big deception, because they cannot make a landscape and cannot draw a tree. De ez egy nagyon, nagyon nehéz dolog, tekintve, hogy ők nem tudnak tájat rajzolni. There you have an indication of, you see that from class 5 on, not earlier. There you have an indication that there is an earthly tendency in their soul life. Azt mondta, hogy ez körülbelül 5-es korosztálytól lehet ezt látni, hogy egy ilyen földi tendencia jelenik meg a lelki életükben. But you see a girl in class 5 and you ask her, what do you want to do later? And then she says, I will rescue all butterflies of the world. I repeat, I want to rescue all butterflies of the world. Then you know that it's a cosmic tendency, because it's not real. A kozmikus tendenciáról egy példa. 5-es lány, mit szeretnél csinálni az életedben? Megmenteni a világ összes pillangóját. Tehát, hogy érzitek ezt a fajta polaritást ebben, a földi tendencia és a kozmikus tendencia, ez egy kozmikus szélsőség volt. Ez nem reális, tehát valószínűleg nem fog neki sikerülni. And then the last speciality, there are two more. The last speciality is the relation of the body to the eye. És a 4. reláció, viszony, amit vizsgálnunk kell, az a test és az én kapcsolata egymással. And that's in our modern times a very, very powerful lens to look at. Ez manapság nagyon-nagyon erőteljesen jelenik meg. If through education at home or in school, the education is too materialistic, then the eye is captured in the body. Hogyha túlságosan materialista a tanítás, legyen ez iskolai tanítás vagy otthoni tanítás, akkor az én az túl erősen lesz bezárva, börtönözve a testbe.
Or better, the I is then imprisoned in the body. I just said that. You said, before. sorry. Most de próbáltam úgy fordítani, hogy értsem, és véletlenül elmondtam a következőt, hogy be lesz börtönözve a testbe. Ezt mondtam másodszor. You see that on the fact that these children only can think down to earth thoughts. Ezek csak földhöz ragadt gondolatokat tudnak gondolni, ezek a gyerekek. They have no openness for idealism. Idealizm. Hogy nincsen nyitottságuk az idealizmusra. Yeah. What you want to do later? Mit szeretnél később csinálni az életedben? Doesn't matter. I want to become rich. Tök mindegy, gazdag akarok lenni. At least 3 cars and 1 Porsche. Legalább 3 autóm, 1 Porsche legyen. And that is an extreme power in our societies, where the I is basically directed by the body and not the body the I is directed by the body and not the I directs the body. És a mostani társadalomban ez egy óriási, hatalmas erő, amikor azt látjuk, hogy az én, azt az test irányítja, fogva tartja, és nem az én lesz az, amely a testet irányítja. Now and then we have today, of course, as number 5, we have ADHD, you know, attention deficit hyperactivity disorder, and then this huge, as number 6, this huge autism spectrum. És aztán utána 5-ös és 6-os szempont lehet az ADHD, illetve az 5-ös és a 6-osnál pedig az autizmus spektrum. So this is the business you as a faculty more or less should be familiar with. Szóval ez az, amit tanári kollégiumként többé-kevésbé nektek hát ismerősnek kéne, hogy legyen, vagy arra kéne törekedni, hogy ezzel dolgozatok. And are we open, are we able to develop our faculty that we understand that we learn that? Képesek vagyunk-e a mi tanári kollégiumokat alkalmassá tenni arra, hogy ezt megértse? Hogy ezzel tudjon dolgozni? Or is that just a speciality of 1 or 2 or 3 in your faculty? Vagy ez a dolog, ez 2-3 ember specialitása lesz a tanári kollégiumban-e? Because then comes the third step. Mert a következő, amikor jön a harmadik lépés. And that is how we help. Ugyanis ugye a gyógyításnak a harmadik lépésénél most jön az, amikor, hogy és akkor most mit csináljunk, mit segítsünk. And that is so fascinating. We cannot discuss that now because our time is over, but I give you an indication. Ez a legizgalmasabb, úgyhogy ezt most, mivel lejárt az időnk, nem fogom elmondani nektek. De egy utalást adok. And that is really new in education at all. És ez valóban új a oktatásban. Ez tényleg egészen vadonatúj. That is that the subjects of our teaching, if we use them, they have healing capacities. Hogy azok a tárgyak, a tantárgyak, amiket tanítunk, azoknak gyógyító ereje van. I give you some simple examples. Egy pár egyszerű példát fogok most mondani. Calculation, math, matek, számolás. Can be a wonderful healing quality for children with a ruined habit body. Azoknak a gyerekeknek, akiknek tönkre ment a szokásteste, tehát itt ebben ugye azoknak nagyon-nagyon jó a matematika, számolás. Form drawing. Formarajz. Can be a wonderful curative quality for children with no etheric capacities.
azoknak, weak etheric capacities. azoknak a gyerekeknek, akiknek az étertesti, tehát az élet kapacitásai gyengék, tehát gyenge életerők vannak, azok számára a formarajz nagyon erős gyógyító hatással lehet. Music is a wonderful instrument, a wonderful capacity to integrate the soul into the etheric realm, or to awake the soul within the etheric realm. Az éterikus környezetben nagyon jó hatása van a lélek felébresztésére a zenének. So sometimes you experience unsensitive children. They are not in a moral way sensitive. Yeah, what helps them? Music. Nagyon sokszor találkozunk érzéketlen gyerekekkel, tehát itt morális értelemben vett érzéketlenségről beszélünk, és hogy ezeket nagyon sokszor a zene nagyon sokat tud segíteni nekik. So you can go through all subjects. They have all a certain quality to help a certain problem. Tehát nagyon sokféle tantárgyon keresztül, ha végigmegyünk, akkor bizonyos típusú problémákra nagyon jó hatással lehetnek. Yeah. And there you see the healing. But És itt látható a gyógyító hatás. you need as a teacher a certain fantasy, a certain precise imagination, how you would do it that within your capacities you can help that child. We are not outsourcing our tasks. We are not telling the parents you have to do that and that and that and that because the parents never do it. Normally. Tehát, hogy mi tanárokként, hogyha ezeket értjük és használjuk, akkor képesek leszünk ezeket a valódi pedagógiai problémákat mi magunk megoldani, és nem pedig kiszervezni külső embereknek, szolgáltatóknak, többek között a szülőknek, amikor megmondjuk a szülőnek, hogy mit kéne csinálnia, ugye eljutunk a végére, a gyermekmegfigyelés végére, hogy a szülő mit csináljon, tehát hogy nem. Tehát nem kell, hogy megcsinálja, nem az a szülő dolga, hogy ő végezze el ezeket a... So what we do with the help is always within an educational setting. Amit a segítségről beszélünk, az mindig a pedagógiai, nevelési helyzetről beszélünk csak. Tehát iskolai helyzet, vagy tanári helyzet. I hope you understand that. And then we can manage it and observe it if it works. És remélem értitek, és aztán miután ezt elvégeztük, utána meg tudjuk nézni, hogy ez segített, avagy nem. You understand also, the time is over, I cannot explain it more, but you understand what the importance is of eurythmy in this context. És ugye most nincs több időnk, de azért valószínűleg mindenki érzékelni, hogy például az euritmiának micsoda jelentősége van ebben a szövegkörnyezetben. Last sentence. Utolsó mondat. We found 3 or 4 things for help. We said we will do that. Találtunk 3-4 dolgot, amivel tudunk segíteni. Megcsináljuk. 8 weeks later, this person said, 8 weeks ago we had a child study. I want to know, within 5 minutes, have we done what we have decided? And did it work? És akkor 8 hét múlva mondjuk, ugye a folyamatvezető azt mondja, hogy 8 héttel ezelőtt volt szó egy gyerekről, megcsináltuk-e azt, amiben megegyeztünk? Második kérdés pedig az, hogy és hatásos volt-e, amit megcsináltunk. And then you see, child study is also a quality care instrument for the school itself. És ez azt jelenti, hogy a gyermekmegfigyelés az minőséggondozási eszköz is egyben a tanári kollégium számára. Oké. Thank you. Köszönjük szépen. Köszönjük.